Na, akkor folytatom is. Ugye az előző részben elkészült ez a finom kolbász csemege, és beszéltem erről a kis 3 lábú eszközről, úgyhogy aki meg szeretne vele közelebbről ismerkedni, az nézze meg a videót. De most folytatjuk és megyünk tovább a pálinka főzésre, irányítom mindenkinek a figyelmét. Már csak azért is, mert hogy most már otthon is biztonsággal lehet pálinkát főzni. Ehhez ezt az eszközt ajánlom, ami egy 50 literes Perfect Home cucc, és igazából a webshopomban is lehet kapni. A lényeg az, hogy egyszerű összeszerelni, és nagyon élvezetes rajta, vagy vele dolgozni. Persze biztos van olyan közöttetek, aki most mondja, hogy hát ez nem is, az egész nem is réz, vagy sárga réz, hanem ugye ez króm, meg hát, hogy az egész egyszerűnek tűnik, de hát egyszerű és nagyszerű is, hiszen aki meg szeretne ismerkedni ezzel a folyamattal, vagy ki szeretné próbálni, az ezzel jó, hogyha elkezdi. Az olyan, mint a barbecue, egyszer valahogy el kell kezdeni. Úgyhogy mutatom is, igazából amire nagyon szükségetek lesz majd hozzá, az egy kulcs, hiszen ezt mindig érdemes jól meghúzni, illetve ezeket az illesztéseket jól összerakni. Egyébként nagyon könnyen összeállítható, ilyen csatos dolgokkal működik, azzal lehet leszorítani, alá lehet fűteni bármivel, én most ugye gázzal megyek. Hát, mit mondjak, nem vagyok egy nagy pálinkafőző, de viszont minden olyan dolgot szeretek kipróbálni, ami új, és azt ajánlom nektek is. Nézzétek meg, ez a gyönyörű pillanat, amikor már ugye abban a fázisban vagyunk, hogy én nem a cefréből főzöm most az első menetet, hanem ez már egy finomítási folyamat, úgyhogy minden ezzel kapcsolatos egyébként olyan információ, ami a pálinka készítéshez tartozik, az egyéb más csatornákról be tudjátok szerezni, még profibb emberektől, mint tőlem. Én csak ajánlani tudom magát az eszközt, mert működik, és nagyszerű medű csöpög ki belőle. Ez már a közép párlat, és ez bírs egyébként. Rendkívül. Finom. Igen, hát ezt még majd vízzel kell higítani, de hát nagyon jó. Gyerekek, elkészít a pálinka, imádom. Szóval a folyamat egyébként úgy van, hogy ugye ezen a réz csövön keresztül jön le majd a nedű. Hát most kb. Itt van, még a kanyar előtt, most veszi be a kanyart, de hát hamarosan le fog érni. Ugye itt van az a hűtő rész, érdemes egyébként kimosni használat előtt egyszer, én ezt nem tettem meg, és kicsit be is sárgult a víz, de mindegy, ez úgyis ugye a szálakon keresztül a hűtésre vonatkozik, illetve hát a hűtés miatt kell, és akkor itt van ez a kis hang, amit várjátok, meg is hallgattatok most veletek, ez a gyönyör hangja. Így jön le ugyanis a pálesz, tehát most így cseppenként szépen csöpög. Ugye van eleje, közepe meg a vége, ez már egyébként a közepe, és most egy kicsit visszavettem az energiából, úgyhogy le is állt a csöpögés, ennél erőteljesebb volt, de mindjárt visszaáll a rendszer. És akkor be lehet gyűjteni az anyagot, de ugye a főzést mondtam, hát igazából ebbe összeütök nektek egy kis, sütök egy kis hájat. Hát üzemel is a kis üst, úgyhogy mutatom, hogy többfajta variációkat is lehet ugye rátenni. Például itt van ez a szeletsütő, ez is nagyon jó, mert ugye öntött vas, megfelelően bordázott és tényleg örök életű, és van egy kis kiöntője is. Na de most én nem ezt fogom használni, hanem egy kis krombográcsot, így. Aljába tettem egy kis zsiradékot, és akkor már is sütöm a... Hát nem töpörtyű lesz, mert elfelejtettem, hogy hát nem libát hoztam, hanem sertést. Úgyhogy, de hát ebből is jó csemege születik. Pláne a pálinka mellé kis friskkenyérrel, kis mustárral, hát az isteni. Úgyhogy el is kezdem kisütni. Nagyon esőre áll az idő, most eléggé beborult, de remélem nem fog esni. A pálinka csöpög, a sertés zsírolvad, egyik pirul, a másik csöpög, nincs ennél jobb dolog. Na, úgyhogy ha igazán ki szeretnék kapcsolódni, akkor egy ilyen háromlábúval, vagy egy ilyen réznyelűvel lehet megtenni. Jó? Úgyhogy ajánlom mindenkinek. Én meg szoktam egy kicsit csózni is, már így az elején. Így. Más nem teszek hozzá.
Elején lefedem, esetleg elkezden esni, ne menjen bele víz. És akkor lassú lángon, hagyj menjen. Ez az idilli hangulat. Percek alatt már meleg is van az üsbe, úgyhogy már sülhetnek is a falatok. Jöhet a zsír, úgyhogy szelem a lila hagymát. Még hozzá, erről az oldalról. Örülök, hogy ti is velem jöttetek. És akkor másik kis hagyma puccen. Addig. Mondjuk ennél kisebb késem nem volt most. Úgyhogy ezzel fogom most pucolni a hagymát. Szóval, ha az élményeknél tartunk, akkor a szabadban való főzés szerintem a legideálisabb élményszerzési forma, főleg, hogyha vannak hozzá megfelelő eszközeink, úgyhogy én azt mondom nektek, hogy nézzétek végig a videóimat, hiszen számos olyan eszközzel, kiegészítővel tudtok találkozni, ami talán titeket is fog tudni inspirálni arra, hogy akár még télen is elmenjetek sütni, főzni a szabadba, hiszen rendkívül nagy feltöltődési hely, természet. Na, megvan. Egyébként magát ezeket az egységeket ugye fával is lehetne tüzelni, de most direkt én a gáz használom, ezzel kicsit könnyebb. Kis séf, nagy bárt. Jó, hagyma is megvan. Ez az. Akkor még egy kis egyes erős. Azért, hogy kicsit csípjen is. Szintén egy kis töltött uborka, káposztával. Elnézd. Hogy is menjen mellé. Na, hát most. Olyan sok dolog nem kell az örömhöz, meg a boldogsághoz. Így meg. Ennyire nézzük, hogy áll a művelet. Ó, jó van. Pirulgat, pirulgat. Ajjaj, elkezdett esni az eső! Na mindegy, hát akkor ezt most majd bent fejezem be. Egyébként, majd nem tudom, most még egy utolsó kavarás. Ez el van az esőben is, ezért van a fedő, azzal nincsen gond. Csak nem szeretném, hogy megázzon a rádió, mert ennek azért van értéke. Úgyhogy irány a ház. Hát, egy kis zuhé, de hát ez ilyenkor megesik. Na mindegy, majd behallgatom a rádiót. Hát ugye itt a Boldog Tanyán, ott vagyunk, nem tudom, mondtam már. Ugye van egy ilyen kis vendéglátó része is, ugye itt több szoba is van, itt is lehet aludni. És hát ugye innen figyelhetjük, ha éppen elered az eső, hogy a kinti üst hogyan is működik. Nagyon szépen. Esőálló is, én mondtam. Úgyhogy most egy kis időzök, egy kicsit elidőzök, és hát akkor megvárom, még eláll, aztán folytatom. Vagy ha már csak csöpög, nekem az is elég. Itt van egy nagyon jó kis üzenet, mindenkinek ajánlom, és szép is. Nincs nagyobb boldogság, mint a szerelemből kötött házasság. Ébe, megszőve és kirakva. Hát igen, nagy divatja volt. Most is lehetne egyébként. Na jó, hát akkor mindjárt jövök. Elállt. Folytatódott főzés. Szerintem már a szalonna is kiizzatta magát, így a üstben. Hát nézzük meg konkrétan, hogy áll. Oly, de szép! Nagyon jó. Ennek jót tett az eső. Ne baj, majd bele egy kis víz. Hát mondjuk itt volt a fedő, illetve itt mondják födő, úgyhogy sok nem ment bele. Ó, szép. Nem tapad le. Ott van, gyönyörű. Hát, még egy kis idő, aztán el is készül. Ó, gyerekek, itt van a gyönyörű. Ó, ho, ho. Azt a mindenit, gyerekek. Úgy csöpög, mint a pálinka. Jaj, de szép. Hát szóval, na így nézünk ki. Úgyhogy én ezt nem is sütöm tovább. Elég lesz nekem ennyi zsír. És
Ezt már lehet is így enni. Oh, főleg az ilyen húsosabb rész. Nézzétek, na ez a komoly, gyerekek. Jó, hozom a szűrőt, akkor bele is teszem. Tudnám sütni, de már az eső tényleg nem akarom, hogy itt nagyon utolérjen minket. Vannak ilyen sültebbek, azokat majd kiválogatom. És van egy-kettőt, amit még azért tovább sütök majd. De ezt fel szoktam használni arra is, hogy mondjuk csirke mellé beteszem, nagyobb darabokra válva az ilyen zsírosabbját még. És hát hú, rendkívül finom, amikor összesül mondjuk egy kis csirkehússal. Kicsit megízesíti, ad neki egy kis látványt, ízt, színt és illatot is. Ó, hallgassátok csak ezt a hangot. Szuper. És most adok rá egy kis sót. Így. Utána összerázzuk. Haha. Hangja is jó. Hát igazából, hát mit mondhatnék? Jó étvágyat. Töltsetek minél több időt a szabadban. Készítsetek minél több disznóságot. Ez most úgyis szezonja van. És legyetek boldogok. Jó? Ha van kedvetek, próbáljátok ki a kávéfőzőt, a pálinkafőzőt. Ha van kedvetek, akkor egy ilyen 3 lábúra is érdemes szert tenni, hiszen tényleg praktikus, és ez mind hozzájárul ahhoz, hogy finomakat, jókat együnk, és boldogak legyünk tőle. Sziasztok! Hagyma, paprika, uborka,